Tudod mennyi az idő egyébként? Csak úgy megsugom neked itt. 5 óra. 5 órakor egy kamasz hangjárán nincs. Reggel 8 óra van, és itt vagyunk a Minszki elkerülőn, én most keltem fel, áttettük a kártyákat, szürcsöltem egy kávét, és mehetünk tovább. Ahogy láttátok az eddigi felvételekből, illetve hogy az előző videóban is volt róla szó, az a belorusz pálya, hát nem túlzottan izgalmas, de hát ezt mindjárt meglátjátok, úgyhogy 267 km még az orosz pihentető, hogy elmegyünk a határig, és akkor ott jövök nektek vissza, hogy mit kell csinálnunk Oroszországba belépés előtt, vagy közben. Értek. Mint a timelapse-ből láthattátok, nem túlzottan izgalmas az út, viszont meg akartam nektek mutatni, hogy az autópálya minősége az igencsak romlik. Pont az előbb kérdeztem Juniortól, hogy ez ilyen szar ez az út, mert én nem emlékszek arra, de hát ez ilyen. Esünk ki a fülkéből. Néha azért igencsak bele kell kapaszkodni a kormányba, és úgy látom, ez egyre csak rosszabb lesz. Itt elválasztó, hogy láthatjátok, nincsen, de építik ki egyébként egy ilyen húzat húznak ki, mert alapból bármi van, itt át lehet menni a szembe oldalba, semmi nem fog téged meggátolni. Megálltunk itt egy saslikosnál, régen amikor jártunk Ukrajnába, ez mindig egy bevett szokás volt, hogy kajálunk. Az állatok szerencsére így a hűvösben pihenhetnek, addig nem sokára, egy 15 percre állunk meg, tehát 10 óra van, és ezt messziről ki lehet szúrni, hogy itt füstölög. Hát nekem az a tapasztalatom, hogy olyan nagy különbség nincs egyébként az egyik és a másik között, na de ezt mindjárt meglátjuk. Megkértünk 2 saslikot, idebent egyébként eléggé ez a faszén illatszag van, lényegében füstszag, úgyhogy 15 perc, 5 percet megkajálunk, és akkor toljuk tovább. Na meg is jött az étel, nézzétek csak, 20 van, úgyhogy lényegében 15 percet, de ennyit is mondott. Meg lehet egyébként rendelni telefonon is az ételt. Tehát, hogyha látjátok, ki van írva, ugye 108-as kilométernél vagyunk, telefonszám. Úgyhogy egy ilyen necetes hagyma, kenyér és a saslik. Úgyhogy jó étvágyat! 12 óra lesz 10 perc múlva, és mindjárt megérkezünk az orosz határa, ahol különösebb dolgunk nem lesz. Junior majd ki fog szállni a mérlegnél, és bemegy a tirkárnéval, illetve fogsz ott még valamit még csinálni? Már most hangot nem adtam neked, úgyhogy... Nem, annyi csak, hogy elmegyek, nem tudom melyik kamerával. A tirkárnét ezt mutasd már be, igen, ide, hogy ez hogy néz ki. Egyébként ezt még a lengyel pihentetőn jött a speditőr, és ő vitt el, ezt is megint elindította a tirkárnét, ugye régen erről regék szóltak, hogy mekkora nagy szám egy tirkárné. Tehát ezt most a speditőr elindítja, és neked nagyon különösebb dolgod így nincsen vele. Ezt ő is töltöttek, igaz, a speditőrtől, ez igen, jó, úgyhogy ennyi. Annyi lesz még nekünk a változás, hogy az orosz útdíj fizetést nem tudtuk megcsinálni online, mert az elsőt azt mindenképp a terminálon keresztül kell megejteni, úgyhogy azt majd felvesszük nektek. Úgyhogy akkor lássuk a határt kicsit bővebben, ne csak az legyen, hogy beesünk. És ott figyelj majd, mert ott áll az inspekció. Aha. Elkezd szaladni, akkor már húzódhat és jobbra. Nem az értünk el. Csak akkor a kamerákat ki kell kapcsolni, hogyha netán úgy van. Hopp, és már. Már egy villancsét és menj oda hozzá. Jó van. Na, kamerákat kikapcsoljuk, ne haragudjatok. Hagyjátok. Hagyj menjen. Hagyjátok. Jó. Az inspekció egyébként az a... mutatjuk neki. Ott a séf. Megállítanak ilyenkor, ellenőrzik a papírokat. És megyünk tovább. Kaptunk rá valami bélyegzőt? Jó. Kaptunk bélyegzőt, és akkor ennyi volt a kontroll.
Ugye múltkor, ha emlékeztek, akkor volt az, hogy megállítottak este kék villogóval. Na, tehát ez így néz ki. Nem kell mondani. Ez ilyen érdekesség. Ha meglátod a navost, hogy száll ki az autójából, szerintem még rápakolsz még egy 5-öt, aztán elmész mellette. Nem, hogy itt egyből villancs neki, hogy jövök. Hát ez egy ilyen világ. Kijövünk. Majd figyelj, mert ott a középső szalakorlátnál ott áll a két katona. Aha. Lassítsál, de piros lámpelennel szoktuk integetni, hogy menjél. Úgy szeretem, amikor lóbálja a botját, ütögeti a lábad, akkor tud, hogy meg kell állni. Mindjárt meglássuk, hogy mit akarnak. Akarnak-e valamit? Int, hogy mehetünk, akkor davай! Nagyon besies, mert menj egész szélére, amennyire csak tudsz. Oké. Az aszfaltban van a mérleg, és nem kell sietni. Jó. Ja, itt írja. Ez jó, legalább angolul kiírja az ilyen fogalmatlanoknak, mint én vagyok. Hát nekem aztán az alatta lévőt írhatják. Én nem vágom a cirilbetűket, de oroszul meg semmit. Ott van a srác áll a kocsi mellett. Itt ide húzod be Scania elé, és nem menj el egész az autóig. Így, hogy itt, hogy megállsz. Most hogy lósz ki, mint lósz ki, ott nem foglalkozunk. Gondolom, hogy ez a fehér ez ki tudjon menni. Így, ja. Akkor fogok bemenni. Oké. Lepecsételték, levágták a megfelelő részét a 4 perforátnak. Az engedély. Igen, mivel ez tranzit engedély, az azt jelenti, hogy egyszer belépsz, egyszer kilépsz, meg utána megint belépsz oroszba, megint visszalépsz oroszba. És akkor itt már ezt a kamiont, amit szembe lesz, ezt nyugodtan került ki, vészcsillagozzál nyugodtan. Ez kerüljem ki? Igen, mert nem mi megyünk tovább egyenesen. Záróvonal. Lassíts, mert a csávó majd nézni fog, hogy mi a rendszám, meg hogy van. Záróvonal, kis katona. Mehetünk, kintünk. Na látjátok, ennyi a záróvonal keleten. Kb. A kutyát nem érdek. Úgy rá szoktam csodálkozni erre, hogy maradjon az elakadás jelző. Itt majd figyelj, mert nem, menjél még. Nem ide, igen? Ide, hanem itt a kis dobozos után egészre lehúzott félre, és majd ide fogunk visszajönni. Aha. Ja, az útdíj fizetőt megfizetni. Ide, egész lehúzott. Jó. El se kell menned a hűtősig. Itt, hogy így vagy, beállsz, és már 3. Befejezem már gyorsan a monológot, tehát ugye, hogy sokan ettől a záróvonat, hogy rábírnak bambulni, hogy úristen, át lépünk át egy vonal emberen. Nem egy fal van ott, ha át kell lépni, akkor fogod, aztán átléped. Na! Akkor megjöttünk, megyünk útdíjat kütyüt venni. Na, bementünk ide a belső épületbe, itt van egy ilyen klimatizált iroda, hogy kérjünk segítséget, hogyan kell ezt megcsinálni. Megmondták, hogy egyszerűen nem segítenek. Na, úgyhogy akkor annyi, hogy van rajta angol nyelv, zöldre rányomunk, oké, kiválasztod hova való az autó, Magyarország, Hungari. Na, sikeresen vagy fél sikeresen, de megoldottuk a útdíj fizetést. Jobban mondom, kaptunk róla egy tikettet, amit 24 órán belül ki lehet fizetni. Shell-kártyával akartunk fizetni, alapból elfogadná, de mégis azt írta, hogy tranzakció sikertelen. Úgyhogy ballagunk tovább. Hát ahogy beléptünk, ez így érdekes volt, vagy a kamionosok miatt volt ennyire kicsit idióta ez a segítő személy, vagy csak alapból idióta volt. Nem szeretem azt, hogyha normálisan kérdezel valakitől, ő azt hiszi, hogy mindent a kis ujjadból ki tudsz szopni, és akkor elkezd itt flagmázni. Nem tudom, hogy mi jó. Értem, hogy felveszik valószínűleg a többi kamionos stílusát, de hát olyanok. Na mindegy. Aztán megkérdeztük, hogy nem sikerült fizetni, hogy hol tudnánk. Úgy, ez kb. Ez a leszarom stílus. Mint egy kicsit, mint hogyha Svájc lett volna überelve. Jó. 40-es tábla, nézzétek, szigorúan betartja. Itt vannak már is a litvánok. Mindig egy litván megy előtt. Tehát régen azt mondtad, egy Renault Premium, most egy litván. Girteka vagy... Nem, ilyesmi. Mennyi volt egyébként az útdíj? 2000 kilométert fogunk ugye megtenni. 2049,728 és 2,34 rubel per kilométer. Ez összesen 4796,38 rubel.
Jó, tehát ennyi itt az útdíj. És hasonlóan a magyarhoz úgy kellett megvenni, beregisztrálni. Persze, hogyha van kütyüd, mert ugye ebben a bérkamionban így most nincs, akkor ez sokkal egyszerűbb a mutatvány. Na menjünk, akkor tankoljunk, megnézzük az üzemanyagárat, és akkor utána megyünk a pihentetőre. Ez itt 49,99 az üzemanyagár. Itt a Volvo-nál célszerű ezt lenyitni, különben elég nehéz tankolni, vagy hát be sem tudod tenni így a pisztolyt, úgyhogy megtankolunk, és akkor go tovább a pihentetőre. Nézzétek csak, milyen szép kis porral jövünk. Ott állnak hátul, ezek a beloruszok, igaz? Az évek, 2 évek óta. Ott is áll még 2 vagy 3. Aha, jó. Még egy, úgyhogy lesznek egy párat. Itt már lesz társaságunk, de hát feltételezem, ők mennek is majd el valamikor, lehet, hogy ők este már indulnak. Ki tudja, hogy mennyivel vannak előttünk. Hát 2 ott volt a határon, amikor odértünk a lengyel. Az egyik az a dögtolós lesz. Ennyi Iveco-val se parkoltam még egy, ez szerintem csak bulgárok vannak. Vagy egy beloruszok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jól látom, 10 vannak. Hát van egy pár darab. No, menjünk be hátra. Ugyanúgy karámra kell parkolni, tolatni, és ennyi. Le kell hajtani az állatokat, és csináljuk a 24 órás pihenőt. No, leparkoltunk ide a bokor mellé, megy az állófűtésünk, mert nézzétek csak, ott a beloruszok csak belakták a placot, és nem akarunk melléjük beállni. Hát az a helyzet, hogy eléggé ittas állapotban vannak a srácok. Bevallom nektek, én ezt baromira nem bírom megérteni, hogy miért kell annyit inni, hogy utána úgy kell kifelé támogatni. Azt, hogy megiszol egy sört a nap végén, vagy legyen 2, az még teljesen normál. Elnézést napszemüvegét, de pont szemben nap van. Viszont most kisétálunk Juniorral, ide a benzinkútra 3 km vagy 2 km körülbelül. Gondolkoztunk, hogy lemegyünk ide a Dnyeper folyóhoz. Halljátok, olyan ilyen bögöly legyek, vagy nem is tudom, minek hiemezzem ezeket, mindegy, az a lényeg, hogy én allergiás vagyok rájuk, nem vállaljuk be, hogy oda most lesétáljunk, 3 km lenne, úgyhogy marad ez, hogy itt lesétálunk. Visszajövünk, betesszük a pörköltet, megcsináljuk az esti live-ot. Jó reggelt, reggel 8 óra van orosz idő szerint, úgyhogy Junior már bement mosni, gyertek, nézzétek meg azt, hova kell nézni, halljátok. Kávét, azt már bekészítettem ma, egy nagyon-nagyon zúzós, hosszú napunk vár ránk. Úgyhogy zuhanyzás, aztán ugye kimossuk a ruhánkat ebbe a melegbe, biztos, hogy meg fog száradni. Fú, halljátok, annyi légy, meg annyi bogár. Fú, nézd már, nem bírok halad meglenni, hát nem én vagyok hidd el, ennyire büdös. De hát na, nézd oda, halad berepül a pofámba. Tehát ez lenne itt az a bizonyos hely, itt van a zuhanyzó. Itt is egy néz. Na, vissza is jöttünk a kantinból. Hát, mint látjátok, nem ott főzünk, mert ott biztos nem fogunk főzni, hanem én a kávét is itt csináltam, meg illetve a pörköltet is, ugye, amit még tegnap tegnap volt, vagy tegnap előtt, ebben hallod, egybe folynak itt. Na, ez rossz a 4 kézből, hogy itt egybe folynak így a napok. Igen. Tehát ugye hoztuk a rizsfőzőt, és akkor egy sertéspörköltet bekészítek, és nagyjából egy ilyen jó 2 óra hosszára beteszem. Hát szerintem ebből lesz egy jó 2 adag.
700 g egyébként, de jó hagymás illat van. Lejárt a 24 óra pihentetés, úgyhogy elmehettünk visszapakolni az állatokat. Nézzétek meg! A felhajtás után elmentünk be lezuhanyozni, hát szerencsétlenségünkre nem volt meleg víz, na nem mintha ez akkora probléma lenne, hiszen bőven meleg van, úgyhogy hideg vízben is le tudtunk zuhanyozni. A mosás után kivettük a ruháinkat, ugye 1 órát mostunk, utána pedig megszáradt, viszont akkor most az útvonalunk, tehát megyünk Szamarába. Igen, szamarai pihentető, Moszkva elkerülő, M1 Moszkva elkerülő, 108, M4, R132 és M5. Oké, mert most már, hogy az MK-dra, azaz a moszkvai ringre már nem lehet bemenni. Tranzittilalom van. Tranzit, persze amúgy ide be lehetne menni. Oké, itt a pihentetőért mennyit fizettünk? Itt 180, és akkor majd a többiért, a következőt azt kifizettük, az meg 250 volt, plusz mielőtt almot is fogunk cserélni, azért még plusz 50 euró. Egy bálaszalma, igen. Oké, tehát hogy ezt meg kell értem, hogy ezt nem tudnád magaddal hozni. Volt egy olyan kérdés, hogy milyen internetet használunk idekint, hiszen nekem ugye a Vodafone kártyám van, bár engem is megszívott a Vodafone, úgyhogy már nem korlátlan az a korlátlan. Itt nekem azt jelezte, hogy világjegyen van 3000 forint per napért, tehát én ki is kapcsoltam a roamingot, viszont ugye neked van interneted. A MTS Oroszországnak van ez a, szinte egész Oroszország területén jó az MTS, annak a kártyája van nekem. Pénzt töltünk rá, és akkor van. És ugye egyiket a Holland fizeti, egyik feltöltés? Hát ez hivatalosan annól úgy lett a Petivel megbeszélve, hogy minden második feltöltést a cég áll. Jó, egyébként itt van tehát a router, látjuk, hogy egy hasonló, mint ami nekem is van, és akkor erre ugye több eszközt rá tudunk csatlakoztatni, úgyhogy arra van az én telefonom is. Na most itt ugye már, mivel vámunióban vagyunk, tehát nekünk itt már vámolni, vagy bármi egyebet nem kell. Semmi, tehát most elmegyünk Szamaráig, ott viszont nekünk majd tesztelni kell. Igen, a kazak belépéshez kell majd tulajdonképpen a teszt eredmény, hogy negatívak vagyunk, és ott ezt legutoljára majd csak a szamarai pihentetőn az ottani emberekkel megbeszélve, hogy hívjanak nekünk taxit, még majd esetleg még városnézést is közbe tudunk iktatni, és akkor ott fogunk bemenni. Mert ugye hivatalosan neked, mivel van oltási igazolvány, megkaptam mind a két oltást, neked nem kellene, de ebbe majd később erről beszélünk, de az a lényeg, mind a ketten megcsináltatjuk a tesztet, nehogy ez az orosz értelem belekössön, hogy az egyiknek van, a másiknak miért nincs, miért van tesztje, miért nincs. Igen. Ez a lényege, inkább megcsináltatjuk mind a ketten. Jó, úgyhogy akkor szerintem lényegében startoltunk, illetve azt kérdeztétek még meg, hogy mi alapján döntjük el, hogy ki vezet. Ez teljesen, most én megkérdeztem Juniort, hogy figyelj, ki legyen, hogy vezessen, mivel most én szeretnék itt kifelé drónozni, abban maradtunk, hogy ő fog vezetni, illetve hogyha bármi problémánk lenne, akkor itt nem probléma, tehát mi mindig megegyezünk, hiszen erről szól a 4-kezes páros élete, hogy megegyezés, alkalmazkodás, ha azt mondom, hogy kajálni akarunk, akkor megegyezünk. Figyelj, jó, egy óra múlva? Jó, oké, akkor legyen egy óra múlva. Tehát nagyjából az így működik. Az előző videónál megkérdeztétek, hogy Juniorral esetleg mi összevesztünk, hogy néha esetleg ő, hogy is fogalmaztatok, kicsit hogy mogorvább lenne. Nem, igazából szerintem mind a kettőnek ugyanaz a beállítottság, kicsit ilyen szigorúbb, ilyen nem ez a állandó mosoly, vigyor, de semmit, tök jól el vagyunk, úgyhogy elkajálgatunk, elfőzőcskézünk, úgyhogy most akkor megyünk, és valahol egy palacsintázó, vagy a hát az jó 4,5 óra múlva. Az pont jó lesz egy palacsinta, 4,5 óra múlva, oké, akkor menjünk, és akkor legyünk egy palacsintát 4,5 óra múlva. Na go!
itt a csere, kicsit zajos pályán vagy gyorsforgalmi úton, kicsit zajos, de nyomja neki a csávó, azt figyeld. Letolja a személyautós. Na, itt nekünk most a Volvo-nál van egy ilyen elektromos ülés, aminek ugye én azért, amiért hajlik a támla, annyiból nem örülök, viszont most baromi jól néz, csak megnyomom és beáll az én pozíciómra, mert különben 4,5 óránként állítgathatnánk. Úgyhogy felveszi az én kedvenc pozíciómat, és utána trappoltunk tovább a palacsintázóig. Most már kicsit kezd egyébként nagyobb lenni szerintem a forgalom, de még mindig nem olyan vészes, úgyhogy akkor gurulgassunk. Kávét viszont nem iszunk, majd iszunk a palacsintázóban, úgyhogy go! Reggel van, megálltunk váltani, hát az egy igazi kőkemény, elhagyatott, lepukkant orosz parkoló. Ez itt elvileg egy ilyen gumiszerviz. Az egy, nem tudom, ott egy Moszkvics. Figyelj, itt ahogy itt kint ülnek így az emberek. Hát az itt egy bolt. Ez egy bolt, igen. Ez itt feltételezem a benzinkút. Az ott Junior. Azért ez a látkérmű. Hát figyelj, célnak megfelel, nem? Be tudtál jönni, le tudtál parkolni, de mint az utolsó gettóba lennél. Amíg ez az a hely, ahol nem aludnék. Hát nem. Átnézzük az állatokat. Jobban a Junior átnézi az állatokat. Csavarok egy kávét. Higgyétek el, az útból vehetnék fel nektek bármennyit. A pusztában megyünk, a semmi közepén, és maximum ilyen kisebb telepeket érintesz, de végig mész. Fogod 90, ha utolértél valakit, nem valószínű, hogy meg fogod tudni előzni. Úgyhogy ennyi igazából, ilyen rettenetesen unalmas. Megyek, segítek Juniornak. Tehát egy ilyen rettenetesen unalmas, nem tudnám neked megmondani, hogy milyen, ugye be kell ilyenkor nézni, hogy nincs valami probléma, de ugye, ha nincsen hirtelen fékezés, akkor nem igazán kellene, hogy legyen velük probléma.
Megálltunk ismételten itt egy poros parkolóban, meg is lett a vezetési időnk. És azért, hogy legyen benne ilyen kamionos terminál is, ez alapból egy ilyen fizetős, itt már látjátok az őrbódét, egy ilyen őrzött, elkerített rész, tehát vannak itt is ilyen részek. Hát nagyon kajálda, az nem nagyon van, úgy látom. Vagy legalábbis zárva van, ugye így a Covid miatt azért itt is ez érezhető, itt láthatjátok, itt van egy ilyen saslikos valami, illetve ez egy ilyen kávézószerűség, de úgy látom zárva van. És vagy ott megállt az út szélén, vagy pedig ide bejössz így éjszakára. Amúgy egyébként feltűnik, ha nézitek úgy a kamionokat, hogy nagyobb vágás nincsen rajtuk. Azt hiszem az előző részben ezt én már mondtam, csak feltételezem. Itt, hogyha vágnának, akkor itt már viszik is a szerelvényt, szerintem. És van még mire néznünk, egy jó 300 km van vissza Szamaráig. Megérkeztünk az Arisz kútra, azért Arisz, mert Arisz kártyája van a Hullandnak, és az a tankolási utasítás, hogy annyit tankoljanak, hogy beérjenek vele Kazakba, az üzemanyag ára pedig 47,50. Most egyébként megmondtad, hogy mennyit akarsz tankolni, és annyit lehet csak, vagy... Volni, pazsáluszta. Az mi? Teli. Ja, teli. Jó, de akkor a kártyádat le kellett adjad. Nem, lehúzták. Csak ja. Itt van zsebemben, visszaadták. De mennyit húzott le? Majd annyi, hogy ja. Elindítja, Ja, még egyszer lehúzza, és akkor... És úgy lesz, jó. Tudni fogja az egyes kérni. Itt egyébként ilyen utólagos fizetés nincs is Oroszországban? Nincs. A megfelelő ADR előírásoknak megfelelő csatlakoztatás. Na, ez tökéletes. Ja, szarvaj, bocsánat, nem az egyes, a másik. Hanem Kettes. Kettes. Izvinyítje! Oké, az már rendesen csatlakoz. Jó. Szóval megtankolunk, és akkor megyünk tovább. Egyébként eléggé fullasztó meleg van. Már csak hogy ne higgyétek, hogy ezen a pályán nincsenek dugók. Igaz, igaz. Hajnalban volt az utolsó, amikor még ott tolakodott előttem az egyik jó lelkületű ember. Itt viszont most áll előttünk a sor, és az emberek ugyanúgy kiszállnak az autójukból, és így tudsz várakozni. Az az érdekesség az egészben, hogy vannak azért fanatikusok ott, amennyire látjátok ott valahol. Konkurencia jön. Konkurencia, kit akarod a konkurenciát, vannak itt Scaniák. Szóval ott kérlek szépen, ahogy porzik az út, na ott mennek. Tehát itt látjátok, itt az út, ezen vannak ilyen vadorzók, és akkor így eltrappolnak. Nem tudom mi a probléma egyébként, feltételezem, ott megy a másik, amuda. Nem tudom mi a probléma, feltételezem, hogy van egy olyan tábla, valami Baustelle, hídépítés, vagy valami, ki tudja, mindegy, ezt majd mindjárt kiderül, csak azért, hogy itt is vannak ilyenek, tény, ez a második egyébként, úgyhogy arra szalunk, vagy hát jobban mondom, inkább állunk. Actros Kamaz, Itt egy kamazaddig nézzétek az itteni technikákat. Hopp, csávó, de mi nyugodtan sétálgat az úton. Hallod, a mögött elmegy a BMW, és itt 120-szal jönnek a kamazok. Egyébként még technikákat nagyon nem videóztam nektek, hogy milyenek vannak, mert nem voltak még olyan hű nagy érdekességek. Talán így most megyünk lefelé, így vannak ilyen pukkantabb területek, de hát amit láttok. Üljetek itt velünk egy kicsit a dugóba. Na itt jön, figyelj, ott jön már. BMW-s lesz? Na, tippeltek? Szerintetek egy BMW-s vagy nem BMW-s? Figyelj. BMW-s, ó, persze BMW-s. Itt is a BMW, figyelj, az a világon mindenhol BMW-s. Olyan nincs. Az a legszebb az egészben, képzétek el, egyszer valamikor a Hortobágyon volt egy hasonló eset, álltunk a dugóban, és integetett nekünk az Ombre, az útszintén, hogy ő megy és kerüli a dugót így
nagyon kemény, és visszajön a sorba, beszarsz, nagyon komoly. Bejön a sorba, figyelj, BMW, buszsávot kihasználva, MAN. És az volt a lényeg, hogy integetett a csávó, hogy neki milyen fasz a dolga van, majd rájött, hogy az út az véget ért, és egy csatornába bele tarkollott, úgyhogy nem tudott elmenni a sor mellett, úgyhogy vissza kellett neki ereszkedni, viszont a BMW és az feltalálta magát, megoldotta a problémát, nem be is jött a sor elé. No, arra szólunk egy picit. Megálltunk itt Szamara előtt, és bemegyünk kajálni. A parkoló egyébként egy ilyen normál kamionos parkolónak tűnik, a szokásos hatalmas kátyukkal. Ide leparkoltunk, itt egy kamaz, és akkor menjünk nézzük, hogy mi a felhozatal, ugye az autót szépen lezártuk, és akkor lássuk, illetve maszk az ugye elvileg van nálunk. Mint láthatjátok, azért nem kicsi adagot rendeltünk. Van itt egyszer egy szójánk a leves, ezt rögtön meg is mondom nektek, hogy különbözik-e a lengyeltől. Annyiban már biztos, hogy kaptunk vele tejfölt. Úgy látom, hogy olivabogyó ebben is van. Ez most az ízletesebb, mint szerintem a lengyel változat volt. Van itt nekünk egy tejszínes csirkénk, fűszeres burgonyával, jókora nagy palacsinta, dzsemmel, illetve ez nagyon-nagyon szimpatikus nekem, nézzétek ezt az összeállítást. Ez uborka, retek, kapor és valamilyen tejföl, de mindjárt ezt leteszteljük. Hát, nevezhetjük tejfölnek, valami ilyesmi. Ez nagyon jó, ezt lopom, ezt az ötletet, ez nekem tetszik. Ilyen frissítő saláta. Junior egy ilyen, kicsit ilyen olaszos, annyi görög, igen, de szezám mag van rajta, ilyen verzióban én speciál még nem láttam. Ez is jól néz ki, és annyi, hogy ő marhahúst eszik. Kóstoljuk? Mit? A surmát. Hát majd eszünk az évben, ahol mondtad. Hát azt már hagytuk. Ja, de a surmát, mert mindig keverem azzal az étellel. Ez a surma, ez meg olyan, mint a izé. Ilyen tortilla, nem? Hát inkább ilyen gyrosz pitába. Hát majd hol van az izében? Ez Szamarában. Jó. Az jó, hogy izé. Tessék? Jó, hogy cseszett egy út, az... Ez ilyen. Ez már látott szebb napokat is. És az út minősége jusson eszedbe, hogy bárcsak ilyen úton mennénk majd. Azt. Megy a videó? Megy a videó. Az igen. Az a kamazos a mai volt. Ajka, és csak. Mi? Ajka. Ajka. De az nem magyar, nem. 602, ez cseh. Volt valamikor, de most már... Ne, Cserent számúzza. Igen, de piros stélű. Ja. És csak itt a izé Brunner Spedition, meg itt van Allennél. De ez is kazak rendszámos látom. De én mondom, sok ilyen izét fogsz látni. Számodra unióba szolgáló. Megálltunk itt az út szélén, ugyanis nézzétek meg, itt járt le a vezetési idő, ha látjátok, 9 óra 57 perc. Na viszont ilyenkor mi a teendő, hiszen van ennek egy hivatalos formája, hogy eljussunk hivatalosan túlvezetéssel a pihentetőig. Ennek a hivatalos verzió csak annyi, hogy amikor megállunk, nyomtatunk, kártyákat benne hagyjuk, lógatni hagyjuk a nyomtatást, és megyünk tovább. Amikor odaértünk majd, ahol menni kell, és ameddig menni kell, utána megint nyomtatunk egyet. 2 nyomtatás egybe lesz, mert van egy ilyen
Lustember a feltaláló. Túl kellett lépnem akármilyen paragrafus alapján a munka és a vezetési időt állatok védelme érdekében. Igen, rányomtatjuk, és plusz egy CMR-t mellé fogunk tűzni. Jó, ezt a bélyegzőt amúgy lefotózom nektek, akit ez érdekel, tehát ez teljesen hivatalos, semmilyen mahináció ebben nincs. Ha bármi közben jön probléma, akkor mindent az állatokért. Nekik egyébként a platóra lépéstől számítva mennyi idő múlva kell lejönni a pihentetőn? 29 plusz 2, az összesen 31 órát lehet. 31. Tehát ez csak érdekességképp mondom nektek, a sofőrnek van ugye 30 órája, amiből 9 óra pihenő, 21 óra munkaidő, 2x10 óra vezetés. Na viszont itt a következő, és akkor már, ha az előbb a határról beszéltünk, akkor ugye itt megint csak a könyvben van nekünk egy utalásunk. Számolgatok. Az IFA nem tud többet 50 km/h óránként, és közben még át kell vergődnünk a határon is. De Kocsek nem siet. 6 órakor váltanak a határon a vámosok. Ilyenkor elvégzik a papírmunkát, átszámolják a bevételt, és így tovább. Na most ebben mi belekóstoltunk, ugye, hát nem az, hogy ők átszámolják a bevételt, mi nem látjuk, hogy mi történik ebben az egyórás váltásban, de ugye mi úgy terveztük a határérkezést, ami nem rajtunk múlott, hanem ugye a doki mikor adja ide a papírt, akkor igen, tudunk ugye indulni. Odaértünk, kivettek mérlegre, és lényegében belestünk a lengyel váltásba, majd egy órával később váltott a belorusz, abba is belestünk. De én most megkérdezném egyébként, biztos vagyok benne, hogy vannak vámos nézőink, aki úgy név nélkül legalább leírná, mi a francot lehet egy órát váltani? Mert én úgy gondolnám, hogy oda mentem, tiketet leakasztottam, viszont látásra, integetek, ott ballagjunk tovább. Miért kell egy ország határt lezárni egy órára? Ez valahogy nekem kicsit ilyen fölényeskedő, mert hogy nekem itt plecsni van a vállamon, és akkor én megtehetem. Értem én, hogy van egy eljárási folyamat, de mielőtt mi ítélkeznénk, és azt mondanánk, hogy ez szemétség, megkérdezném a másik oldalt. Miért? Na most magasság miatt kivett az egyik ellenőr. Látjátok, hogy Junior küzd vele. Amúgy hozta rendesen a mérőszalagot, és akkor, vagy nem mérőszalagot, egy ilyen pálcát, és akkor azzal próbálkozik itt mérni. De hát itt gondoltam, egy megegyezés a lényeg. Na mindegy, ott nézzétek, szembe ott van egy ilyen hullandos Volvo, pont most nyitja ki az ember. Az előbb kár, hogy nem videóztam nektek, vagy nem kaptam el. Ott, ahogy van a víz, itt valahol lent. Hallod, azt tudod, hogy mekkora gödör, belement egy autó. Azt hittem, hogy ez egy segre áll. Hát egy teljes év, egy óra áll, egy hatalmas gödör van. Azt várnám, hogy jöjjön egy kamion, hogy azt bekóstolja, az nem tudom mi lesz, de brutális egyébként, kegyetlen. Na majd mondom, hogy mivel úsztuk meg, vagy sikerül, nem sikerül, de úgy látom, hogy nem akarom őket kamerázni, mert nehogy kiszúrja a rendőr, hogy valamit kamerázok, aztán balhé legyen belőle. Nem sokára megérkezünk a következő pihentetőnkre, ugye ez a harmadik, tehát volt egy lengyelben, egy oroszban, és akkor ez a második orosz pihentetőnk. És itt ahogy megálltunk, lehajtottuk az állatokat, vagy lehajtjuk az állatokat, utána ki kell almolnunk, berakjuk a következő almot, és akkor itt annyi lesz, hogy most ugye 2 órával van előrébb itt az óra, tehát még nálatok otthon jelen esetben 5, igen, addig itt azért most már este 7 óra, tehát intéznünk kell holnapra taxit, amivel megyünk be Covid-teszteltetni, úgyhogy valamikor korán ezt megoldjuk, és bízunk benne, hogy a holnapi napon ezt sikerül is megkapnunk a teszteredményben, utána nem valószínű, hogy el fogunk indulni este, az is lehet, hogy csak úgy hajnalban. Pont azért, hogy a videó miatt, ugye, hogy ne legyen ez, hogy éjszaka megyünk és semmit nem látunk épp majd a tájból, a táj változásából, hogy megérkezünk majd a kazakh határa. Egyébként ott az előbb néztem, még 2000 kilométer van még előttünk. Hogyha Isten, aki úgy nem lennek tisztában a kilométerekkel, Nyíregyháza Barcelona táv 2000, tehát mi még 2002-re megyünk elfelé. Úgyhogy egész szépen leszünk télen
megyünk a kínai határ felé, hát persze attól még egy kicsivel odébb leszünk. És valamikor, most van ugye szombat, nem néztem még, de talán csütörtök környékén majd talán addigra már oda vánszorgunk, és akkor utána mehetünk hazafelé, de azt is úgy fogjuk csinálni, hogy este nem nagyon fogunk közlekedni, pont azért, hogy minden felvétel meglegyen, és max ott fogjuk egy kicsit megerőltetni, hogy ha már állunk, akkor ne a határ előtt például nem menjünk rá egy határa, és ott várakoznunk kell akár 2-3 napot. Bízunk benne, nem nagyon lesznek ilyenek, de elképzelhető, hogy egy török-bulgár határon azért beszívjuk, akkor inkább ott álljunk, mint a határ előtt. Itt most egyébként tervben nincsen semmi. Nekem egy ilyen bevett szokásom, főleg, hogyha van egy ilyen hosszabb nap, azért ez egy ilyen izmosabb nap volt. Bár magában útvonalban nem volt annyira fárasztó, de azért én szoktam sziszenteni egy sört, ugye a Junior nem iszik, nem dohányzik, így lényegében... Sajze! Ennyi, tehát ennyi lesz az esti művelet, meg lehet, hogy ezt a pörköltet még... Jó, oké. Akkor még egy pörköltet bekészítek. Az almulás, a szarozás után egy jó pöri, nem maradjon meg, és akkor holnap meglátjuk, hogy Szamarában esetleg mit tudunk majd kajálni. Ez a pár azért van, hogyha felteszem a lábam, úgyhogy itt nekem azért szűkebb, akkor ne a szélvédőnhez nyomjam már a lábamat. Elhoztuk a kislányt quadolni, nagyon helyes. Legjobb szórakozás. Még ez ugye egyébként egy elég élhető környéknek tűnik így most kitekintve. Az eddigi lezüllött városokhoz képest ez még egy olyan frankóbb hely. Úgyhogy még akár úszni is vagyunk itt. Voltatok már nyáron úszni esetleg, nem? Lusták vagytok. Pedig itt nyáron, ahogy látom, hogy a strandolókat simán. Nem, tényleg azt tapasztalom egyébként most akár itt a hullandosok, akár így keleti pályán. Megjönnek az emberek, megcsinálják a munkájukat, és utána elterülnek és pihennek, és úgy nem. Ezt láttam, azt nem láttam. Valahogy. Megmutatom a strandomat, és nem akarsz te ide lejönni. Jó, oké. Elhiszem. Csak néha nagy dögmelegben gondoltam én, hogy mi annól, mitől nem mentünk Franciába, hogy román sráccal, aztán megfürödtünk még az utolsó patakba, és jobb volt ott, mint a kamionba pegyhüdni. De elfogadom azt is, hogy valakinek pont jó kis bandázás, összeröttyentenek egy kaját, megisznak valamit, csak mindig ugyanoda lyukadunk ki, hogy mindig ugyanaz, és nincs más. Mintha mindig ugyanaz a sablon lenne, és eltelnek az évek. Én így gondolom, de hát ez én vagyok. Hát nem kérdezem, hogy jó helyen vagyunk, mert már voltál itt. Hát már nem egyszer, igen, voltunk. Csak nekem azt tűnt fel, hogy egy tábla nem jelezte. Az úgy jó. De jó, persze ez adnak... kaptunk legeslegelsőnek. Tehát koordináta alapján, itt a spanyol viákon lehet így menni, amikor mész rakodni ilyen fóliasátrak közé, aki járt már lent, akkor van az, hogy ilyen viákon mész, úgymond. És ott is jó eséllyel már koordinátát adnak, mert amúgy a büdös életben nem találnál meg. Van az utaknak úgymond neve, de nagyon bele lehet kalulni, mert itt is megy, ott is megy, meg amott is, meg ott keresztbe, és nem találod a sok sátor között. Na, úgy látom, ott már épület van, és hát itt már, hogy mi vár ránk, ott vannak a tegnapi a belorusz srác, a kék, Iveco, ő ott van. Na és hogy itt milyen körülmények várnak ránk, hát ez már jó kérdés. Pont ahogy az étteremben voltunk, kérdeztem, hogy a toalett milyen. Megpróbálkoztam még amoda fenn, de nem sikerült, úgyhogy hát itt már lassan jó eséllyel itt inkább a bokor lesz a szimpatikusabb. Én nem vagyok ennek híve, de hát ez a világ, ez a világ. Csak egy beloruszt látunk, mert fönn ott a hátul a fáktól nem látunk semmit, hogy hányan vannak még ott. Ja, bocsánat, nem adtam Juniornak hangot, de nem terveztünk már itt ilyen nagyon nagy beszélgetést. Mert először most ráállsz, akkor az lehagyjuk a jószágokat. Jött már mutatja körbe, gyere vissza, tolas rá, oké.
Hát akkor forduljunk meg, hátrajöjjünk, visszatoljunk rá, fasza. Meglássuk, mennyien lesznek. Ja, mert ettől függetlenül még lehet, hogy vannak többen? Mert elvileg Nem látunk ide hátra. Ja, értem, aha. Mindjárt bevegyük, azt meglepődjük, hogy itt lesz az összes 10-11 darab anyagot is ott volt. Ja, mondjuk meg így kérdeznétek most a zuhanyzást, most az úgy fog történni, hogy ha itt elvileg itt nincsen a zuhanyzó, szavasz? Van, csak olyan? Tehát, hogyha már nem olyan az zuhanyzó, akkor ja, itt tudunk kialmolni, akkor jó, ott állnak bent hátul. Akkor majd az ittatótartályból fogunk fürödni. Tehát itt már kezdődik az az igazi kemény nomád. Nézzétek, na itt a srácok már a fa alatt. Egyedül van. De ez egy teljesen jó parkoló, hallod? Az öreg segített az autópálya díjba is. Aha. Hát figyelj, ez egy 5 csillagos szálloda, ne viccelje. Ennél több nem is kell. Kint a kisasztal, szavazta. Kint a kisasztal, ahogy az kell. Ez itt hibátlan. Hát ezt szeretném én kinézni magukat az egyik ilyen sarkot, mondjuk oda be. És még be is vagyunk kerítve. Nagyszerű. Hát akkor csak 3 lesz. Teljesen jó. Ez én. Nekem ez tetszik. Oké, akkor hajtsuk le a jó számokat. Végeztünk az almolással, de egész pontosan ki kell, hogy javítsam. Végzett Junior az almolással, én nem almoltam, ennek van egy oka, ugyanis nekem van egy másik feladatom, a Hulland megbízott valamivel, és én azt csináltam. Jó, úgyhogy nekem nem tudok egyszerre mindennel foglalkozni, de mint látjátok, például ezt a transzparenst is ki kellett ide helyeztetni. És akkor eljövünk zuhanyozni, tehát ugye ide hajtottuk le az állatokat, és akkor nézzük meg itt az itteni körülményeket. Junior azt mondta amúgy, hogy ő a pótkocsi mellett fog zuhanyozni, tehát itt található egy WC, célnak megfelel. Van mosógép, nézzétek, van mosógép, és hát egy ilyen zuhanyzó, ajándéklónak ne nézd a fogát, viszont én azért mondtam Juniornak, én nem akarok kint zuhanyozni, mert rengeteg a szúnyog. Itt meg a légy. Csak a magyar ember feltalálja magát, és rögtön leírt mindent, ami zavarja. Ilyenek vagyunk emberek. Ami engem idegesít, azt én leírtam. Így. És már is nincsen probléma. Ugye? Légy leleményes. Egészségetekre. Hamarosan elkészül nekünk a pörkölt, a köretet azt már megcsináltam. Az még itt egy picit tud magának párolódni. A mini kuktába betéve a maradék pörkölt, szépen illatozik itt mellettünk. Ilyenkor este egyébként úgy el vagyunk vonulva, a Junior egyébként ott ül, én itt ülök. Én épp már a videókat rendszerezem, tehát napi szinten. Ilyenkor este mindent letöltök, címkézek, amit kell csinálni, mondjuk pihentetőkről, prezentációt, azt én már csinálom, tehát ilyenkor ezzel foglalatoskodunk. Szürcsölök egy sört, megkajálunk, eltesszük magunkat holnapra, és akkor holnap irány Szamara, Covid-teszt. Na, ezzel folytatjuk. Jó éjszakát!